fogathajtó, aki jövőre 4-es pónival fog versenyezni. Egy másodszor befogott pónifogatnál egy tökéletes jobbra hajlítás. Irving különösen jellemzően még a hátsó lovak hajlítása is 100%-os, amit még a nagy fogatainál nem igen látható. Sőt, senkinél. Azt megnézzük, hogy fog ez kinézni Balkin. Jakob. Talán itt még van egy kis csiszolni való, de majd mindjárt korrigál is. Ne, Jakob! Most talán már látják. Jakob, és most egy tipozás következik. Irv. Jakob, te nem vagy a csapatba? Jakob! Jól van. Ne, hello. Ez tavasz, azt hiszem, tökéletes lesz. Jakob, húzd be a vállat, fiam. Már is az előtt felmerült viták tovaszálltak. Ezt elküldjük Töreki Katikának, aki már repesre várja Istványi fogatának. Jakob! Irv! Jól van, Jakob! Szépek? Ó!